Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ahogy látjátok, itthon vagyok Hódmezővásárhelyen, és nagyon régen volt ilyen, de természetes fénnyel játszunk, úgyhogy fogalmam nincs, hogy mi lesz ebből, és a nap mennyire fogja szabotálni ezt a videót. De itt vagyok nektek egy új videóval, és annyira vártam már, hogy megcsináljam ezt a videót. A mai videó eredetileg csak egy színű smink lett volna, viszont tegnap jött a postás, és hozott nekem egy nagyon-nagyon szuper csomagot. És a csomag tartalma nem más, mint dobpergés. Végre! Annyira vártam. Nagyon sokan kértétek, hogy vegyem meg, próbáljam ki, nézzem meg, hogy mi van vele, mondjam el, hogy milyen. És végre találtam egy oldalt, ahonnan meg akartam rendelni, és legyen, rászántam magam. Rengeteg ötletem van, hogy miket csináljak egyébként ezzel a palettával. Nagyon sok játékot is találtam, amit ilyen nagyon színes palettákkal lehet csinálni, úgyhogy rengeteg, tényleg rengeteg videó fog következni, amiben ezt a palettát fogjátok látni. És emellé egyébként rendeltem még egy dolgot, ami nem más, mint a Jouer korrektor. Niki Tutorials, hogyha valaki nézi, akkor biztos ismeri ezt a korrektort. Ez van egyébként most rajtam is, és tényleg nagyon jó. Büszke vagyok magamra, mert online ki tudtam választani azt a színt, ami szerintem a legtökéletesebb a bőröm színéhez. Úgyhogy van nekünk egy ilyenünk is, azt is meg fogom majd mutatni egy másik videóba, de a mai videónknak a sztárja Miss James Charles, úgyhogy bontsuk is ki ezt a palettát. Elárulom nektek, hogy már belenéztem, de nem nyúltam bele. Úgyhogy nagyon ügyes vagyok, nagyon nehezemre esett, hogy ne nyúltáljak bele, de itt van a paletta, és ha kinyitjuk, akkor kiesik belőle a védőréteg. Unleash Your Inner Artist, és ez, ami ugye az előbb kiesett. Egy kis védő hozzá, és így néz ki ez a kis szivárvány paletta. Azért valljuk be, nagyon szép. Tehát akárki akármilyen véleménnyel van James Charles-ról, ez egy nagyon szép paletta. Rengeteg színnel. Úgyhogy a mai napon ezt a kis palettát fogjuk kipróbálni, és megígérem nektek, hogy mostantól jönni fognak szinte sorozatosan az egyszínű smink videók. Nyilván én tudtam, hogy ezt megrendeltem, és egy kicsit próbáltam húzni az időt, hogy hát ha már ezzel tudnám megcsinálni az egyszínű sminkeket. És ahhoz képest nagyon türelmesek voltatok, úgyhogy nagyon szépen köszönöm nektek, viszont innentől folyamatosan érkezni fognak. De a mai napon azt kell, hogy mondjam nektek, hogy viszonylag unalmas leszek, és a hétköznapi sminkeket fogom kipróbálni, hétköznapi színeket. Tehát egy kis bronzos, bézses, teljesen átlagos, uncsi sminket fogok csinálni. És akkor szerintem nem húzom tovább az időt, el is kezdem a sminket. Még mielőtt igazán beleugranánk, habár le van alapozva a szemhéjam, és egy kevés korrektort is tettem rá, a NYX-nek a Can't Stop Won't Stop-ból a legvilágosabb árnyalattal le fogom egy kicsit alapozni. Úristen! Nem kell sok, csak annyit fogok tenni, hogy tökéletesen hibátlan legyen az alapunk. És nagyon egyszerűen csak az ujjam hegyével eldolgozom, kicsit felhozom a szemöldököm alá is, és beütögetem. Na, és akkor ezután tényleg minden előkészülettel meg vagyunk, akkor kezdhetjük is. Jaj, nagyon jó! Annyira vártam ezt a palettát, és annyira vártam, hogy végre bele tudjak merülni, és én is ki tudjam próbálni, hogy milyen. Főleg úgy, hogy tudom, hogy titeket is nagyon érdekel, úgyhogy kezdjük el. Az első szín, amit fel fogok venni, az ez itt, fejjel lefele van a paletta. Canvas az a neve a színnek. Fú, de nehéz dolgom lesz, mire megvágom ezt a videót. Hogy üljek, hogy ne égek ki? Oké, rakhatok egy kicsit többet, és nem fogom leütögetni.
ezt inkább a belső sarokba teszem, és pont olyan színű ez a szemhéj puder, mint a korrektor, amit feltettem a szemhéjamra körülbelül fél perccel ezelőtt. Úgyhogy ebből túl sok nem fog látszódni, viszont nagyon-nagyon szépen lefixálja. A következő szín, amire gondoltam, egy kicsit talán a narancssárgás irányba fogunk elmozdulni ma. Ezt a narancsos-barnás árnyalatot fogom most először felvenni, másodszor, aminek a neve 10% off. Oh, és ezt kifejezetten ide a külső félbe harmadba fogom feltenni. Először inkább csak arra figyelek, hogy lerakjam a... Úristen, de kiégek. Először csak arra próbálok megfigyelni, hogy lerakjam a színt, nem foglalkozok a satírozással. Csak leteszem a helyére. And so I whooped your ass. Don't talk back to your mother, nigga, 'cause that one's your last. Needed to teach a lesson. And so I whooped your ass. Nagyon picit elkezdem satírozni, de csak éppen. Kicsit felviszem, hogy akkor is látszódjon valami a sminkből, hogyha becsukom, kinyitom a szememet. Nagyon szép. A Morphe-nak azért nagyon jó palettái vannak, és ez is bomba. Amit eddig hallottatok róla, hogy mennyire könnyű elsatírozni a színeket, és mennyire pigmentáltak, azt így két szín alapján megmondom, hogy tényleg így van. Majd kíváncsi vagyok, amikor a lilákat egy kicsit jobban kipróbálom, hogy azok milyenek, mert tudjátok, mindig a lila színek azok, amik foltosak lehetnek, és azokat kicsit nehéz pigmentálni, tehát hogy gazdag, élénk színük legyen, de mégis könnyű legyen őket eldolgozni. Úgyhogy folyamatosan foglak titeket update-elni arról, hogy mi a véleményem erről a palettáról. Megint kezdek berekedni. Majd ezután a következő szín, amit fel fogok tenni, az egy kicsit pirosasabb narancssárga, aminek Rusted a neve, ez itt. Na, lássuk. De szép. És ezt is csak lerakom. Egyenlőre nem satírozok, csak kicsit óvatos mozdulatokkal beütögetem végül, és mondhatjuk így talán. Ugyanez a másik oldalon. És egy nagyon picit elkezdem összedolgozni a színeket. Nem szeretném túlságosan összemosni, viszont figyelek arra, hogy ne legyenek éles vonalak. Kicsit kitörölgettem az ecsetemet, és a viszonylag tiszta ecsettel elsatírozom az éleket és a széleket. És ezután fel fogom venni ezt a pezsgő színű shimmer árnyalatot, aminek So Good a neve. Egy lapos ecsettel fogom felvenni, és megnézem, hogy milyen anélkül, hogy befújnám fixáló sprével. Muszáj megfognom, hogy milyen érzés. Ez nagyon szép. Nem is tettem rá fixálót egyáltalán. Nagyon krémes egyébként. Az ilyen színeket azért általában vagy új beggyel, vagy benedvesítve tudjátok felvinni, és akkor a legszebb a
hatásuk. Nekem eddig tetszik, viszont a narancssárgát, vagy hát ezt a, hát nem is tudom, barnás narancsos színt meg szeretném egy kicsit törni. Nem szeretném ennyire durván narancssárgára hagyni a szememet. Úgyhogy a Punch Me árnyalatot fogom felvenni, ami ez itt. És tényleg csak egy nagyon kicsivel a szélét elsatírozom, és egy kicsit lágyítom. Remélem lehet látni a különbséget. Jöhet az alsó szempilla vonalam, amire egy kicsit sötétebb színt gondoltam, vagy gondolok. Ő fog következni, No Beans az a neve, és felveszek belőle egy keveset, és még azt is leütögetem, és próbálok igazából a külső kétharmadra koncentrálni, hogy ezt a sötét színt ne vigyem be a belső szemzugomba. Csak így. Ugyanezt a másik oldalon is. Viszont arra nagyon figyelek, hogy össze legyen kötve a felső és az alsó szemhéjam. És végül befejezésképpen a fekete spooky árnyalatból fogok húzni egy tusvonalszerűséget, viszont nem túl élesen, nem túl durván, csak éppen azért, hogy a szempilla vonalamat megerősítsem és előkészítsem a pillának. És a biztonság kedvéért, hogy tuti csillogjon a szemem rendesen, ebből a színből itt, Ring Light, felveszek egy keveset, és a belső szemzugomba teszem le, hogy igazán nyitott és tág legyen a tekintetem. Jöhet a szempilla spirál. Most vettem egyébként újat ebből a Maybelline-es szempilla spirálból, és őszintén megmondom, hogy nekem még mindig ez a kedvenc drogériás szempilla spirálom. És szerintem amúgy pont az egyszerűsége miatt semmi csavar nincs a kefébe, mármint hogy semmi extra, egy teljesen egyszerű kefe, koromfekete maga a szempilla spirál, és nagyon szeretem, nagyon szép, évek óta veszem újra egyébként. Utólag úgy látom, hogy egy kis pirosító még elférne rám, úgyhogy az almácskáimra teszek fel még egy keveset. Egy nagyon szép kis egyszerű nude szájat fogok csinálni, vagy hát szerintem nagyon szép. És akkor ez lenne a végleges kinézet, ezt a sminket csináltam először a James Charles palettámmal. Remélem, hogy tetszik nektek ez a smink is, de ha nem, akkor szerintem ne aggódjatok, mert nagyon sok sminket fogok még csinálni ezzel a palettával. Most viszont várnám tőletek az ötleteket, hogy melyik legyen a következő szín a csak egy szín smink videómból. Ugyanis mostantól megígérem nektek, hogy folyamatosan, rendszeresen fognak jönni, és hogyha elfogytak a csak egy színek, akkor következik a szivárvány, és következnek a kihívások különböző színekkel. Halloweenre is tartogatok nektek nagyon érdekes dolgokat.
Úgyhogy ennyi lett volna mára, nagyon szépen köszönöm nektek, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengő ikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat, kövessetek Instán is, hogyha esetleg nem követnétek még. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a következő videómban találkozunk, sziasztok!